Hogy se. Kisdeák koromban egyszer azt vettem a fejembe, hogy én beállok könyvkereskedő inasnak. Az is szép mesterség, bódintott rá a tervemre édesanyám, de én jobban szerettem volna, ha generális lett volna belőled. Az nem leszek, mert azt megrúgja a ló, vetettem ellen. De azt még sose hallottam, hogy könyvkereskedő inast rúgott volna meg a ló. Édesanyám belátta, hogy igazam van, és megfogta a kezemet. No hát akkor gyerünk el, fiam, Gergulics bácsihoz. A mi kis városunkban Gergulics bácsi volt az egyetlen könyvkereskedő. Akkora boltja volt, mint egy kalitka, két asztal betöltötte az egészet. Az egyik asztal be volt terítve mindenféle históriás könyvekkel, az volt a könyvesbolt. A másik asztalon szép rendbe sorakoztak a mézes bábok, a tükrös szívek, a kivont kardú mézes kalácsuszárok, a mandulás fogácsák, az volt a mézes kalácsosbolt. Itt a kellemes, emitt a hasznos, járt kert Gergulics bácsi a két asztal közt. A könyvkereskedőség kedves tudomány, a mézes kalácsosság hasznos tudomány. Szegény édesanyám nagyon meg volt illetődve ennyi tudomány láttára, és alázatosan megkérdezte Gergulics bácsit, hogy mit néz ki belőlem, alkalmas leszek-e valamelyik tudományra. Gergulics bácsi megforgatott előre-hátra, hátba ütögetett, megköhögtetett, és akkor átszorított a karamon, hogy belejajdultam. Nagyon gyenge kislegény. Se a kalapácsot, se a gyalut el nem bírná, mondta megelégedetten. Az Isten is könyvkereskedőnek teremtette. De ha jól igyekszik, beletanulhat a mézes kalácsosságba is. Gergulics bácsi csak ugyan nem fösvénykedett a tudományával. Ahogy az édesanyám elment, mindjárt befogott a mesterségbe. Elmondta, hogy melyik a krajcáros, melyik a két krajcáros, melyik a három krajcáros mézes kalács. Hát a könyvek, Gergulics bácsi, húzódtam közelebb a könyves asztalhoz. Az első sorbelieknek egy hatos az ára, a második sor két hatos, a harmadik sor három hatos. Érted, öcsém? No, ezt nem volt nehéz megérteni. Gergulics bácsi büszkén nézett körül, hogy ilyen hamar belevezetett a tudományba, és annyira kegyelmibe fogadott, hogy mindjárt rám is bízta a boltot. Ő maga kiment a szőlőbe cseresznyét szedni. Neked is hozok belőle, szólt vissza a boltajtóból. Ahány könyvet eladsz, annyi marék cseresztje lesz a fizetésed. De hiszen beszélhetett nekem. Hallottam is már én azt, meg nem is. Szinte káprázott a szemem az örömtől, ahogy magamra maradtam a sok szép históriás könyvvel. Ott volt a Ludas Matyi, meg a Fehér Lófia, meg az Ezeregy Éjszaka, meg a Koplaló Mátyás. Azt se tudtam, melyikhez kapjak. Utoljára az egyikre ráültem, a másikra rákönyököltem, a harmadikra rátenyereltem, s a legvastagabbat elkezdtem olvasni. Annak a címe volt Csalóka Péter. Hát, alig keveredek barátságba Csalóka Péterrel, nyílik az ajtó, és bekocog rajta egy magam formájú fiúcska. Megvan-e itt a Csalóka Péter? Azt mondja. Úgy megijedtem, hogy egyszerre elállt a szívem dobogása. Nincsen az! Csúsztattam le a könyvet az ölembe. A fiúcska körülnézett, és megakadt a szeme azon a hétfejű sárkányon, amelyik az 1001 éjszaka tábláján ágaskodott. Ez is jó lesz, nyújtotta ki érte a kezét. A hétfejű sárkány nem nézett csúnyában, mint ahogy én néztem. Ho-ho, gondoltam magamban. Hát miért lettem én könyvkereskedő inas, ha minden könyvet elhordanak előlem? Hallod-e te fiú, támadt hirtelen egy jó gondolatom. Többet ér ám a mézes kalács, mint a mesés könyv. Inkább a másik asztalon választanál magamnak valamit. A kis cimbora nagyon értetlenül nézett rám. Utoljára is nekem kellett rajta segíteni. A markába nyomtam a legnagyobb mézes kalács huszárt, és titessékeltem vele az ajtón. De úgy látszik, mégis volt az én kis cimborámnak magához való esze. Mert alig kezdtem el tovább kalandozni Csalóka Péterrel, már megint ott lábatlankodott egy fiúcska. Csalóka Pétert szeretném megvenni, mondta furfangos mosolya. Erre már nem sok szót vesztegettem, hanem mindjárt kifizettem egy marék mézes kalács magyaróval. Nem ért az semmit, mert úgy jött a sok gyerek, mint a raj, s az mind a Csalóka Pétert akarta megvenni. Utoljára már nem is kérdezősködtek, csak mentek egyenesen a mézes kalácsos asztalhoz. Beestellett, mire keresztül olvastam Csalóka Pétert, és akkorra egy morzsa mézes kalács nem maradt a másik asztalon.
hanem ahány gyerek volt a városban, az mind ott nyüzsgött a boltunk előtt, mire a gazdám hazaért. Sietett az Isten adta, mert már az utca végén hallotta a nagy újságot, hogy a Gergulics boltjában ingyen mézes kalácsot kap, aki könyvet akar venni. Ahogy betoppant, úgy félrehúzta a száját, mintha a tulajdon fülét akarná megharapni. De aztán mégis inkább csak az én fülemen töltötte a mérgét, és nem éppen barátságosan adta ki az úti cédulámat. Föl is út, le is út, búcsúzott el tőlem, hanem ide bönötett többet a lábad. Azóta csak ugyan nem is voltam könyvkereskedőinas.